meg fogok halni. Nem is olyan sokára. S ez olyan könnyű szédülettel tölt el, mint ifjúkoromban kezdő dohányost, az erkélyen reggelente leszívott első néhány sluk. Ez azóta elmúlt, persze, ahogyan elmúlt annyi minden. Hova tovább, csak egy maradt velem, de az igen, Istennek hála érte. A szem mohó, éhes kíváncsisága, a nézés gyönyöre, hogy minden látvány a maga más-más módján színöröm. Egyforma szép a szurok és a csurgatott méz, és egy kazánház tekergő csövei burkolva üveggyapottal és sztaniollal, vagy egy tengerszem türkis csöndje kék fenyők közt, és a levegő üveghidege. Egy eldobott üres cigarettás doboz, céltalan zörgő össze-vissza száldozása az út betonján, a változó szél szeszélye szerint. A mosoly, egy besüppett innyű, fakó banyácska arcán, a szemzugában sárga gyantacseppként megülő könyv, valamint a feszes húsú ifjú leány csöpnyi tokája, fogainak kimutatott fehérje, miből bár csak egy kissé túl sokat mutat. Nem, ez nem baj. A szépség fűszere és forrása a hiba. De nem különben a munkásasszonyok viszeres lába. És a piacon a halálos nő pontyvértől és harcsanyáktól iszamos félig elfagyott szederjes lilás keze. Mert az angyal a részletekben lakik.